Cselló független. Köszönöm szépen a szót, elnök úr. Engedjék meg, hogy egy pillanatra más területre húzzam át a vitát, vagy legalábbis erre biztassam önöket. Nagyon fontosak ezek a technikai részletek, de megmondom őszintén, engem ezek annyira nem dobtak fel. Sokkal jobban érdekel az, hogy ez az előterjesztés valójában, és erről még itt nem beszéltünk, egy egészen új, minőségileg másfajta képviselői munkát tesz lehetővé, igényel, céloz meg, és jó volna ennek a tükrében megvizsgálni, hogy mit is tartalmaz ez. Mire gondolok? Ugye eleve dupla nagyságú lesz átlagosan egy választókerület. Minden képviselőnek helyben lesz egy irodája. Minden képviselőnek lesz egy kiemelt politikai munkatársa. Lássuk be, hogy ez egy minőségileg más munka, mint ami az elmúlt 20 évben folyt. Erről kéne beszélni, ez az előterjesztés nem egyszerűen csak ilyen spórolási kérdés, az is fontos természetesen, de nem ez a lényege. A lényege az, hogy egy új típusú képviselői munkát hogy tudunk segíteni. És én ennek tükrében például fel kell tenni azt a kérdést, hogy ami az előterjesztésben szerepel, hogy politikai munkatársat alkalmazzon valaki, vajon az a 320 000 forint bruttó, ami meg van célozva, elegendő-e egy kiemelt, jóképességű politikai munkatárs fizetésére? Tehát egyáltalán nem biztos, hogy a piacon ma ezért a pénzért lehet kapni politikai munkatársat. Meg kell nézni azt is, hogy milyen technikai, kommunikációs lehetőségeket biztosít a képviselőknek ez az előterjesztés. Magam részéről nagyon nem vagyok megelégedve azokkal a telekommunikációs lehetőségekkel és szolgáltatásokkal, amelyekben ma egy képviselő be van korlátozva. Legyen szó arról például csak, hogy mondjuk külföldön is hogy kell neki kunyelába egy internetoldalt letölteni. Tehát rengeteg olyan kérdés van, amiről fontos volna beszélnünk, és szeretném erre is az önök figyelmét felhívni, ne csak arra, hogy ki hány kilométert megy és milyen kocsival. Köszönöm szépen. Köszönöm.